Sziasztok! Simon János vagyok, sok szeretettel köszöntelek titeket az MKK Nice YouTube csatornáján. Petrozsán Krisztián csinált egy videót, ami nekem nagyon tetszett, hiszen arról a kintalvós részekről beszélgetett, és akkor kérdezte, hogy ki mit használ kintalváskor, és a most elindult új videós szellemben azt vettem észre, hogy lehet, hogy én is közrejátszok abban, hogy másképp szólítom meg a kezdőket, de kiderült, hogy nagyon sok kezdő ezt a kalandot elkezdeni vágyó nézi ezt a csatornát, és igenis van hangjuk, és szeretik, hogyha kérdezünk tőlük, mert nagyon sok megkeresést kaptam, hogy én milyen felszerelést használok, amikor kint alszok. Először is az elején el szeretném mondani, hogy ez az a terület, amit a low budget nem érint. Ugyanis a kintalvó rendszeretek, ha nem megfelelő, vagy ha nem jól van összeválogatva, akkor komoly egészségügyi kockázatot jelenthet egy ilyen kintalvás. Tehát ezt mindig célszerű, erre költeni kell, srácok. Nem mondom, hogy csillagászati összeget kell költeni, de költeni kell. A kintalvó rendszereteknek két nagyon fontos része van, a derékaj és a hálózsák. Kezdjük rögtön a derékajjal. Én derékajban a Husky-nak a Fuzi-ját használom. Ez a Fuzi, ez egy 3,5 cm vastag, 990 g, ez a nettó tömege ennek a történetnek. Egy ilyen pici kis zsákban érkezik meg, és az R értéke 4,2. Gyorsan beszéljünk az R értékről, mert ez egy fontos dolog. A derékajaknak van egy hőszigetelési értéke, ezt nevezik R értéknek. Az R érték az úgy néz ki, hogyha nagyjából le akarom húzni, mindenhol egy picit csúszik, de ez átlag, jó? Az R1 és R2 közötti R értékekkel rendelkező derékajak az úgynevezett nyári derékajak. Ez azt jelenti, hogy ilyen 5 fokig, általában kb. 5 fokig alkalmasak használatra. R2 és R4 között, tehát az R2,1, 2,2, 3, 3, 2 egészen R4-ig, az jelezhető a 3 évszakos derékajnak. Ezek már 0, -1, 2, 3 fokig tökéletesen alkalmazhatók, különösen az R4-es értékkel lévő dolgok, mert hogy R4-től R6-ig vannak a téli derékajak. Ez azt jelenti, hogy már -12 fokban is tökéletesen használható. Ahogy mondtam is nektek, ez R4 2-es, és én -12 fokban aludtam már kint szabad ég alatt ezzel a derékajjal, semmilyen problémám nem volt, sőt az elmúlt 2 évben, mert azóta használom ugye a Fuzi-t, azóta egyszer sem hagyott cserben. R6 fölött pedig már expedíciós derékajakról beszélgetünk, itt már nagyon komoly R értékek vannak, de egy átlag túrázónak erre nincsen szüksége, ráadásul árban és méretben is elég komoly pluszt jelentenek ezek a dolgok. Szóval, amikor megkapjuk a derékajat, nagyon-nagyon fontos, hogy otthon ezt mindenféleképpen próbáljuk ki, nyissuk ki és fújjuk fel. Tesztelni pedig úgy tudjátok, hogy jó-e a derékajatok, minden út előtt teszteljétek le, hogy amikor van benne levegő, rázárjátok a szelepet, és ha így behajtjátok, és rátehénkedtek, ha hallotok sziszegő hangot, az azt jelenti, hogy valahol ereszt a derékajatok. Ez nem, hál' Istennek. Ne kinderüljön ki, hogy esetlegesen selejteset kaptunk, vagy nem működik. Ez bármikor előfordulhat, ez az erdőben kellemetlen. Alapvetően kapunk rá egy tépőzárat, na nem ezt, mert én a másik tépőzárat már elhagytam. Szóval a tépőzárat leszedjük róla, és mondjuk zsebre is teszem. És ugye itt látható a mi kis derékajunk. Ezek önfelfújós derékajként vannak hirdetve. Önfelfújó az azt jelenti, hogy megfogjátok, kihajtogatjátok. Hát látjátok, úgy néz ki, mint én egy versenydiéta után. És van rajta itt ez a szelep. Ezt ki kell nyitni, és akkor fog belemenni levegő. Most hallani is fogjátok. És ezt hagyni kell. Ezt hagyni kell, hogy szépen kirúgja magát, hogy szépen úgymond kiegyenesedjen, szépen ráncmentes legyen. Figyelem, nagyon fontos, hogy ez a fajta levegővel való feltöltődés, ez pár percig eltart egyébként, ez nem jelenti a végleges, a teljesen végleges állapotot. Ez csak azt jelenti, hogy nagyjából szépen lassan föl fog állni arra a szintre, ahol neki lennie kell. Nagyjából ez a szint, amiről föl fog fújódni. Ilyenkor, ha lezárjátok a szelepet, ez a levegő benn is marad. A lényeg az, hogy ez önmagában még nem fog titeket rendesen szigetelni, és ez nem is megfelelően kemény. Tehát ilyenkor rá kell fújni erre a derékajra. És nagyjából ez az a keménység, ami már alkalmassá teszi a mi kis derékajunkat arra egyébként, hogy használjuk. Nagyon fontos még azt elmondani,
hogy amikor tél van, hidegebb van, de nyáron is előfordul az ilyen, és beteszitek a menedéketekbe, ez lehet sátor, ponyva menedék, a hideg hatására a benne lévő levegő valamilyen szinten összeeshet. Ez nem hiba, nem ereszt a derékhajjatok, hanem egész egyszerűen csak kicsit veszít a terítettségéből, ilyenkor célszerű még ráfújni. Ez nem törvényszerű, nem minden derékhajnál van ez így, nálam például nem jelentkezik ez a probléma, de van olyan, akinél rá kell erre fújni. Otthon tároljátok a derékhajat, nem, tehát túl a végén ugye leeresztitek, ezt is megmutatom. Még a maximális levegőt is kinyomni. És ilyenkor csak szépen elzárjátok a szelepet. Otthon ki kell nyitni, és hagyni kell, hogy magát otthon megint felfújja ilyen félmerev állapotba. Nyitva kell hagyni a szelepet, és úgy kell vagy állítva, vagy fektetve valahol, ahol nem érik el házi kedvencek, és nincs útba tárolni. Miért fontos ez? Mert amikor felfújsz egy ilyen derékhajat, akkor óhatatlan, hogy némi nemű nyál, pára vagy bármi hasonló bejut a szelepen keresztül, és hogyha ezt nem szellőzik ki, akkor bepenészhethet, egészségtelenné válhat ennek a használata. Ha már megvagytok a derékhajjal, akkor a másik fontos dolog maga a hálózsák. A hálózsáknál is van egy érdekes skála, amit célszerű figyelembe venni. Először is nézd meg, hogy milyen magasságú embernek van a hálózsák kitalálva, lehetőleg a testmagasságothoz közeli hálózsákot kell vásárolni. Hát ez 190 cm, barokkos túlzással sem voltam soha 190 cm, de akkor csak ez volt ebből a hálózsákból. És azt kell megnézned, hogy a válszélesség milyen. Mert hogyha vállasabb vagy, akkor minimum 80 cent is kell, ezek mumia hálózsákok, ezekben kicsit azért feszengve fogsz aludni, ezt meg kell szokni egy picit. Ami viszont ennél is fontosabb, azok a különböző hőmérsékleti piktogramok, amiket meg kell jegyezni. Ennek a Szent Mortis hálózsáknak -3 a komfortja. -3 Celsius fok a komfortja. Nagyon fontos, ez az érték mindig egy egészséges, átlagos testtömeggel rendelkező, fiatal nő szervezetéhez van kalibrálva ez a hőmérséklet. Tehát még egyszer, egészséges, átlagos testtömeggel rendelkező fiatal hölgy komfortérzete mindig a komfort határ. Azért, mert a hölgyek sokkal fázosabbak, sokkal érzékenyebben reagálnak egyébként a hőmérsékletekre, mint a férfiak. Ennél a hálózsáknál azonban két komfortértéket látunk, mert itt megadja egyszer ugye a -3-at, de ad -5-öt is. A lóp ugye a saját oldalán úgy hirdeti, hogy van alsó és felső komfortértéke. Az alsó komfortérték a férfiaknak való -5 fok. Nagyon fontos, ahogy a derékhajak esetén, a hálózsákok esetén ezeket az értékeket rendesen alulmérik. Ez egy nagyon fontos mondat, ezt alulmérik. Tehát a -5 fokot azért, mert nem lehet kiszámolni az erdőben az adott körülmények között milyen hőmérséklet köszönt rád. Volt, hogy kimentünk, hogy azt mondták, hogy 0 -1 fok lesz, és -12 volt, srácok. Tehát ezt nem tudod kiszámolni. Tehát a -5 fokos hálózsákkal -8 fokba vígan aludtam. Sőt, a -12 fokban is tökéletesen jól működött, bár gyanítom, hogy ez kellett a normális derékai is. És található még egy hőmérsékleti adat kiírva, ez az extrém, az a -10 vagy a limit, az a -10 Celsius fok. Ez nem azt jelenti, hogy az a legvégső hely, vagy időt, vagy hőmérséklet tartomány, amiben alhatsz, hanem azt jelenti, hogy ebben a hőmérsékletben, ha ez a hálózsák rajtad van, akkor természetesen még nem lesznek fagyási sérüléseid, de aludni ebben a hőfokban már nem fogsz tudni. Alapvetően ugye egy ilyen zsákban érkezik meg, egy ilyen kompressziós zsákban érkezik meg. Ez azért nagyon fontos, mert a kompressziós csatokkal összép tudod húzni, mint ahogy itt mutatom is nektek, és ki tudjátok engedni magát a hálózsákot. Így viszonylag kis helyet foglal el. Na most ez egy nagyon érdekes történet, és ezért nagyon fontos megfelelően és észszerűen pakolni, srácok. Ugyanis, ha hiszitek, ha nem, ennek a hálózsáknak 17 liter a térfogata. A Matildának a teljes térfogata 35 liter. Ha belegondolsz, ez a hálózsák elveszi a felét. És akkor itt van még a derékhaj, a váltásruha, a kaja, élelem, egyéb hasonló. Alul van egy ilyen kis pártlika, és akkor kihúzom nektek, tessék srácok, íme a hálózsákunk. Hát azért már ezt is 2 éve használom. Balcipzáros történetről van szó, tehát valahogy így fogunk kinézni. Ez lesz a hálózsák. Ha hosszú a hálózsákotok, akkor célszerű egy kicsit a lábnál begyűrni, mert akkor ugye jóval könnyebb felfűteni a benne lévő dolgokat. Az a jó hálózsák, olyat vegyetek, amin található hőgallér.
Miért fontos a hőgallér? Azért, mert előfordulhat, srácok, hogy olyan hideg van, ami bekúszik. Ez az agresszív hideg, ami bekúszik úgy a hálózsákba, és akkor a hőgallérra le lehet zárni ezt a kivezető utat. Egyébként még nagyon fontos dolog, ahhoz, hogy jól érezzétek magatokat, a komfort érzetetek az nagyon sok mindentől függ. Lappange benned betegség, mennyire vagy fáradt, volt-e esetleg töménybátorság, bármi hasonló, mert ez mind hozzáadhat a hőmérséklet érzethez negatív irányba. Én aludtam már kint, mondom, -12 fokban ebben a hálózsákban úgy, hogy semmi bajom nem volt, sőt kényelmes volt, és aludtam már -3 fokban úgy, hogy fáztam, mint a kutya. Muszáj voltam a hőgallért alkalmazni, én annyira nem szeretem, mondjuk, ha bezár, és muszáj voltam felöltözni a hálózsákba. Egyébként most nem hoztam ki magammal, de a Varagútba vettem a Milteknek az úgynevezett katonai pokrócát, ez egy ilyen kevert műszál és gyapjúszálas pokróc. Ezt drágában vettem, mint a hálózsák, mert ez 13.490 volt akcióban, az meg 14.000 volt, de azt, ha takóba behajtogatod a hálózsákba, 4-5 fokkal ki tudod tolni az értékeket benne. Tárolás, ami nagyon fontos. Elindultok haza, akkor ezt szépen be kell gyömözködni vissza ebbe a zsákba, nem kell szakszerűen hajtogatni. Be kell gyömözködni, le kell zárni, otthon viszont célszerű pihentetőzsákban tartani a hálózsákotokat. A pihentetőzsák azt jelenti, hogy lehet egy nagyobb méretű szemetes, vagy egy nagyobb párnahúzat, és csak ilyen teljesen ilyen finoman kell benne lenni a hálózsáknak. Elkezdődik az a jelenség, hogy hideg pontokat érzel a hálózsákban, úgynevezett cold spotokat, tehát hogy fekszel a hálózsákban, és itt fázol, akkor az a hálózsák kezdi megadni magát, akkor kénytelen vagy egy újba befektetni. Hálózsákok tekintetében is természetesen rengeteg választási lehetőség van. Vannak a szintetikus anyaggal töltött hálózsákok. Átlag normál kint lévő outdooros embernek ezt javaslom, mivel nem baj, ha víz éri, ki tud szépen száradni, de tömegben nagy, és térfogatban is nagy, és vannak az úgynevezett toll és pehely töltésű hálózsákok. Ezek már inkább a profiknak vannak, ezek kurva drágák, de fele akkora tömegre és fele akkora térfogatra össze lehet őket nyomni, sok helyet lehet spórolni a hátizsákba. Viszont nem bírják a nedvességet, tehát ha ilyen tollhálózsákot akarsz használni, mindenféleképpen legyél profi a táborod felállításával, kondenzvíz, pára, eső nem érheti, mert akkor szarba kerülsz odakint. Oké, srácok! Ennyit akartam első körben elmondani avval, hogy én mivel alszok kint 2 éve, és ezzel végigvittem 2 teljes évet, tehát tél, nyár, tavasz, mondjuk nyáron inkább csak takaróként használtam, sőt volt olyan, hogy ki se vittem a hálózsákot, csak a pokrócot. Ez a szett nekem így összességében 25 000-be került, ha teljesen akarnám megvenni, akkor bizony inkább 60 000 környékén mocorogna most. Mindig lehet jó akciókat találni, ahogy mondtam nektek, célszerű nézelődni, de nem érdemes spórolni. Nagyjából tisztában vagy, mennyire vagy fázós, mennyire vagy nyűgös kint, célszerű ezt átgondolni és megfelelő felszerelést venni. Eleinte szokatlan lesz benne aludni, de aztán később rá lehet érezni. Párnát mindenféleképpen eszkábáljatok, mert különben nem alszotok jól. De viszont én mindenkit arra biztatok, ha van lehetősége, próbálja ki az erdőben való alvást, mert erre keltek. Utolérhetetlen élmény. Srácok, ha tetszett nektek ez a videó, akkor jöhet a like, ne felejtsetek el feliratkozni. Ha bármilyen kérdésetek van, kedves kezdők, haladók, bárki, és tudok segíteni, jöhetnek a kérdések nyugodtan. Találkozunk nem sokára. Sziasztok!